fiatal még. Mi már nagyon ismerünk rá. Nem beszéltem vele, sírgatásra.
És ilyen nyílt titok Igen, igen, hát ez volt régen. Várjál még. De azért vitték el, mert ott a Gyuri azt mondta, hogy senki nem tud. De az is már milyen
ő nem így nem tudom, hogy belsőről megnézni, hogy jól viselkedik, jókat tudnak az emberek. Jön szó. Én csak azt tudom mondani, hogy